Az éjszakai jótékonysági villamosfutás évről évre egyre népszerűbb. Az embereket vonza a remek hangulat, az éjszakai sportolási lehetőség különös varázsa, az egyedi útvonal, illetve a nemes cél támogatása. A gyermekklinika felújítás előtt áll, ezért a befolyt összeggel idén a gyermekintenzíves ellátást támogatják a szervezők, akik nem számítottak rá, hogy ennyien akarják teljesíteni majd a nagyállomástól a Szeged plázáig tartó 4,6 kilométeres távot. Én úgy számolok, hogy kb. 600-an vagyunk, ezt ha mindenki 1000 forintot adományoz, az 6000 forintot tudunk a gyermekklinikának adni. Ez szerintem hatalmas szám. Ezt az egész rendezvényt egyetemisták szervezik, ezért is ilyen otthonos a hangulata. Meg vagyunk lepődve. Valószínűleg azért, mert idén hétvégére tettük a rendezvényt, meg csodálatos az időjárás is. A résztvevők futva, kerékpárral vagy akár görkorcsolyával is teljesíthették a kilométereket, a lényeg a testmozgás volt. A versenyszerűen sportolók és a hobbi szinten kocogók egyaránt remekül érezték magukat. Egyfajta közösségépítési előnyei vannak, másrészt pedig az egészséges életmódban nagyon sokat tud segíteni. Én minden nap sportolok, legtöbbször erdőben futok, tájfutó vagyok, szerintem ezek fantasztikus sportágak. Most ugye ez egy jótékonysági rendezvény volt, ez szerintem mindenféleképpen egy nagyon fontos dolog. Hát egyébként meg az, hogy ennyien futunk egyszerre, ez mindenkinek ad egy pluszt. Én nagyon jól éreztem magam, én nem szoktam futóversenyre járni, mert hogy elég nagy a versenyszellem bennem, és ez így mindig mozgat és húz, és most is éreztem, hogy eléggé kiferettem, de nagyon motiváló, amikor sok emberrel futsz együtt, és mellett közben is eszembe jutott például a jótékonyság is, hogy nem adhatod fel, mert a gyerekeknek. A nagy sikerre való tekintettel szinte biztos, hogy a következő évben is lehet majd futni a nagyállomásról utolsóként kigördülő villamos után egy újabb jótékony kezdeményezést támogatva.